Te is szeretnél egy tacskót? Akkor ebben a videóban elmondok neked 10 okot arra, hogy miért ne ezt a kutyafajtát válaszd. Napjainkban Magyarországon egyre nagyobb népszerűségnek örvendenek a tacskók, egyre többen döntenek emellett a kutyafajta mellett, azonban, mint minden más kutyafajtának, nekik is vannak nagy általánosságba véve olyan tulajdonságaik, szokásaik, amiket azért érdemes tudni, mielőtt valaki egy ekkora nagy lépésre szállja el magát, hogy befogad az otthonába egy kutyust. És persze emellett a fajta mellett dönt. Fontos, hogy én senkit sem lebeszélni szeretnék a tacskókról, csak szerintem vannak... Köszi a puszikát! Csak szerintem vannak olyan tulajdonságaik, szokásaik, amint ahogy az előbb említettem, amiket azért érdemes tudni, mielőtt valaki tacsigazda lesz. Úgyhogy kezdjük is el ezt a videót. Az első a méretük. Nincs olyan ember a földön, aki ne látott volna legalább egyszer életében tacskót, és hát ez elég nyilvánvaló, hogy ők kistestű kutyák. Tehát aki házőrzőnek szeretne kutyust választani, vagy örökbefogadni, annak nem biztos, hogy a legalkalmasabb ez a fajta, ugyanis hát bár elég hangosak és nagy hanggal bírnak, hogyha meg kell védeni a területüket, a méretükből adódóan nem a legalkalmasabbak a házőrzői feladatokra. A második elég rossz tulajdonságuk, hogy rengeteget ugatnak, de tényleg rengeteget. Ez nagy általánosságban igaz a tacskókra, nagyon sok embertől hallottam már, aki tacsigazdi, hogy nagyon sokat ugat a kutyusa, olvasni is szoktam csoportokban, és hát a saját bőrömön is tapasztalom, hogy tényleg nagyon sokat ugatnak. Biztosan más kutyafajta is van, aki rendszeresen hallattatja a hangját indokolatlan, nekünk számunkra indokolatlannak tűnő esetekben is, azonban a tacskók tényleg rengeteget ugatnak, bármikor, bármilyen körülmények között, szóval nem spórolnak a hangjukkal, ráadásul sokszor az ugatásukat használják bizonyos helyzetekben a saját érdekeiknek az érvényesítésére is, úgyhogy ez néha egy kicsit idegesítő tud lenni. Szerintem ezt a tulajdonságukat érdemes figyelembe venni azoknak is, akik esetleg társasházba szeretnének maguk mellé tacskót, ugyanis lehetnek kevésbé toleráns szomszédok, akik esetleg nem bírják az állandó ugatást, úgyhogy szerintem ezzel érdemes tisztában lenni, mielőtt bárki emellett a kutyafajta mellett dönt. Hogyha már az ugatásnál tartunk, akkor a harmadik szerintem elég rossz tulajdonságuk, amit minden tacsigazdi biztos, hogy már egyszer legalább tapasztalt, hogy rendkívül makacsak és akaratosak. Tényleg bármiről lehet szó, hogyha ők egyszer a fejükbe veszik, hogy ők kötelet szeretnének húzogatni, labdadobálós játékot szeretnének játszani, kaját szeretnének, kunyarálni szeretnének, fel szeretnének jönni a kanapéra, az ágyra, tényleg bármi, amit el szeretnének érni, egyszer a fejükbe veszik, akkor onnantól kezdve nincs megállás, és addig gyűrik az egész témát, amíg el nem érnek odáig, hogy beadod a derekadat nekik. Nyilván ez nem egy jó stratégia, és nem egy jó hozzáállás, hogy mindent megengedünk a kutyusnak, amit szeretne, mert ezt így nem. Ez nyilván gyereknevelésnél se így működik, és ez nem jó, hogyha ehhez hozzászoknak, viszont ők azért tényleg nagyon kitartóan harcolnak azért, amit el szeretnének érni, és ez szerintem jobb tudni annak, aki tacskót szeretne tartani. Valószínűleg ez a tulajdonságuk egyébként a kotorékebb mi voltukból adódik, és aki nem ilyen célra szeretné őket tartani, azoknak azért érdemes tisztában lenni ezzel a viselkedésükkel, mert azért ez eléggé meg tudja nehezíteni a velük való együttélést. És bár el lehet velük járni kutyaiskolába, a kutyatrénerhez, bárkihez, aki foglalkozik így a kutyáknak a viselkedésével, azért teljes mértékben nem lehet ezt kinevelni úgymond belőlük, mert ez benne van a vérükben egyszerűen. A negyedik fontos információ, amit szerintem érdemes velük kapcsolatban tudni, hogy bár sokan azt gondolják, hogy ők a tipikus kanapé kutyák egész nap döglenek az ágyon, és nem csinálnak semmit, ami egyébként részben igaz, hogyha nincsen különösebb programjuk, viszont azért ők is eléggé igénylik a mozgást, a rohangálást, a bármilyen úgymond sportolást, és hát nem lehet azért mellettük sem elkényelmesedni. Nyilván ez a fajta energikusságuk is főleg abból adódhat, hogy ugye kotorékebbként tevékenykedtek főként régebben, viszont manapság már elég sokan tartják őket lakásban, vagy akárhol, ahol annyira nincs lehetőségük bármikor kiszaladni, egyet szaladgálni, így azért azt érdemes figyelembe venni, hogy azért napi egy nagyobb sétát vagy rohangálást ők is igényelnek. Ötödikként csak annyit mondanék, hogy kicsi kutya, nagy egó.
Azért kifejteném azok kedvéért, akik nem tartanak tacskót, de viszont szerintem az összes tacsigazdi tudja, hogy mit is jelent ez a mondat. Ez a tulajdonságuk főként szerintem a sétáltatások során szokott kijönni belőlük, ugyanis mindenkibe szeretnek úgymond beleállni az utcán, visszaugatni a kerítés mögötti kutyusoknak, kiosztani mindenkit, helyre tenni mindenkit, viszont azért, amikor olyan helyzetbe keverednek, hogy az a kutyus, akit megugattak, nem a kerítés mögött, hanem a kerítés előtt van, akkor azért vissza-vissza szaladgálnak az ember lábához. De ha nem is a lábunkhoz szaladnak vissza, akkor is mindenképpen visszafordulnak. 6. problémás dologként a gerincbajaikat említeném meg, bár minden kutyafajtának van olyan betegség, amire jobban fogékony, a tacskóknál ez főként az ilyen gerincbántalmakat jelenti. A tacskótartók körében ez ugye tacskóbénulásként van inkább elhíresülve ez a probléma, és ugye ez, hogyha nincs időben kezelve, akkor eléggé maradandó dolgokat hagy hátra maga után, tehát akár meg is béníthatja a kutyusnak a 2 hátsó lábát. Ez a téma egyébként eléggé megosztja a tacskótartóknak a közösségét, sokan azt gondolják, hogy ez genetikai alapon dől el, sokan azt mondják, hogy ez inkább azoknál a tacskóknál fordul elő, akik rendszeresen lépcsőznek, rendszeresen felugrálnak a kanapéra vagy az ágyra. Én azt gondolom, hogy egyébként ez tényleg genetikailag dől el, mert sokszor hallottam már olyat, hogy olyan tacskóknál is ez előjött ez a probléma, akik világéletükben lapos helyen közlekedtek úgymond, és soha nem kellett ugrálniuk sehova, lépcsőzni se. Úgyhogy én ezt gondolom, de bármi lehet igazából, én azért próbálom redukálni azt, hogy a bambusznak lépcsőznie kelljen, mindig felemelem, van neki ilyen kis rámpája, amin fel tud mászni az ilyen magasabb helyekre, úgyhogy azért én próbálom azt a részét is elkerülni, hogy felesleges terhet, vagy feleslegesen terhelje a hátsó csípő részét. Ez mindenkinek a saját döntése, hogy ezt hogyan kezeli, vagy hogyan akarja megelőzni ezt a problémát. Én mindent megteszek, hogy ne jöjjön neki elő, hogyha ezen múlik, de így is előfordulhat, hogy ne adj Isten, mondjuk ilyen problémája lesz neki a későbbiekben. És ezzel kapcsolatban egyébként elég fontos információ, hogy ezek a kezelések elég drágák, tehát ezért több 100 000 forint is elmehet egy ilyen problémának az orvosolására, de egyébként bármilyen más állatorvosi kezelés is azért elég húzós tud lenni, úgyhogy ezt egyébként is úgy számításba kell venni, hogy nincs sajnos semmilyen gyógyításuk ingyen. Most, hogy ezt a szomorú témát átjártuk, szerintem 7. pontként említsünk meg egy nem feltétlen rossz tulajdonságukat, mert ez nem tulajdonság alapvetően, de azért tud egy kicsit negatív is lenni egyes esetben, hogy nagyon-nagyon-nagyon népszerűek. Ez a kép szerintem azért sok mindent elárul ezzel kapcsolatban. Aki különlegesebb kutyafajtát szeretne, az ne a tacskókat válassza. És egyébként ehhez kapcsolódóan szerintem még az is nagyon érdekes, hogy akármennyire is népszerűek, ennek ellenére mindig megállítanak minket a bambusszal, hogy megnézzék, megsimogassák, kedves szavakkal illessék, szóval nagyon nehéz végig sétálni mondjuk egy forgalmasabb helyen vele. Szóval ez abszolút nem egy rossz dolog velük kapcsolatban, viszont azért azt érdemes tudni, hogyha valaki emellett a fajta mellett dönt, akkor előfordulhat, hogy nem lesz nyugodt sétája, mert minden második utcasarkon meg lesz állítva, hogy jaj, de cuki ez a kis tacskó. 8. pontban azt említeném meg, hogy nagyon sok figyelmet igényelnek. Alapvetően szerintem bárki, aki kutyus mellett dönt, annak számolnia kell azzal, hogy azért sok időt kell fordítania arra a kis kutyusra, legyen ez bármilyen fajta, viszont azért a tacskóknál azt is érdemes szem előtt tartani, hogy abból adódóan, hogy elég nehéz személyiségek, ezen azért dolgozgatni kell, hogy tűrhetőek legyenek, úgymond. A sok figyelem alatt én arra gondolok főként, hogy azért mentálisan is őket valahogy le kell fárasztani, ezt lehet ugye kutyáknak kapható logikai játékkal is abszolválni, vagy éppen trükköknek a betanításával, és azért azt is érdemes tudni, hogy ők nem tipikus öleb kutyák, annyira én azt tapasztaltam a legtöbb tacskó esetében, hogy nem szeretnek úgy nagyon ölben csücsülgetni, és akkor ott órákig elhesszelgetni így a gazdájuk ölében,
hanem azért ők igénylik a mozgást és a velük való aktív foglalkozást. 9. mondhatjuk negatív dolognak megemlíteném a szőrhullajtásukat. Ez teljesen átlagos dolog egy kutyatartó számára, viszont aki tacskóban gondolkozik, annak érdemes azt is figyelembe venni, hogy ők nem hipoallergén szőrrel rendelkeznek, tehát erősen allergizálhatják a leendő gazdit. Ráadásul velem rendszeresen szokott az lenni a takarítások ellenére, amit leművelek itt a bambusz miatt, hogy egyszer úgy valamilyen hirtelen szörnyű nagy fájdalom belenyilal a talpamba, és hát találjátok ki, hogy mi miatt. A bambusz szőre belefúródik egyszerűen a bőr alá, és ez nagyon kellemetlen tud lenni. Eléggé vastagszálú szőre van, pedig nem drótszőrű, hanem normál szőrrel rendelkezik, és ennek ellenére egyébként nagyon makas tud lenni, szóval tényleg bármiben nagyon könnyedén bele tud fúródni, és hát emiatt sok takarítást igényel. A 10. és egyben utolsó, hát negatívnak is megemlíthető tulajdonságuk a tacskóknak, az ugye az anatómiájukból adódik, hogy alacsonyak, rövid a lábuk, és nagyon közel vannak a talajhoz. Emiatt a hidegebb időkben eléggé fogékonyak a különböző megfázásos, tüdőgyulladásos betegségekre, amit egyébként könnyedén lehet azzal megelőzni, hogy rájuk adunk valami kis pulcsit, valami védőruházatot, ami azért ugye eltakarja az alsóhasi részüket így a hideg talaj elől. Úgyhogy ezt egyébként meg lehet előzni, viszont azzal érdemes tisztában lenni, hogy emiatt ezekre a betegségekre is hajlamosabbak, ugye a rövid lábuk, alacsony test alkatuk miatt. És kérlek, hogy ne ítéljétek el emiatt a tacsitartókat, mert ruhát adnak a tacskójukra télen, ez legfőképpen emiatt van nyilván, én sem nagyon szimpatizálok azzal az irányzattal, amikor túlszoknyát és hasonlókat adnak egy kutyusra, viszont tényleg ennek az az oka, hogy a tacskók fogékonyabbak a megfázásokra, és egyszerűen ezzel lehet megelőzni ezt a problémát, illetve nagyon fázósak is, szóval már olyan 20 fok alatt elő-előfordulgat, hogy didregve mennek ki egy sétára, úgyhogy ennek ez az oka, és nem az, hogy én itt, divat diktátort akarok csinálni a kutyából. Ennyi lett volna már ez a videó, remélem, hogy tetszett és hasznos volt. Tényleg senkit nem szeretnék a tacsitartásról lebeszélni, és arról, hogy esetleg a közeljövőben legjobb esetben örökbe fogadjon egy tacskót, mert egyébként nagyon sok tacsi várja a leendő gazdáját a menhelyeken, úgyhogy tényleg ennek nem ez lenne a célja, hanem egyszerűen az, hogy aki esetleg még nem tacskógazda, az megismerje azokat a negatív tényezőket is, amik esetleg előjöhetnek egy tacskó tartása során. Én nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, és remélem, hogy találkozunk legközelebb is. Sziasztok!